A Csóri Sándor Fesztiválon Pécsett több környékbeli magyarországi horvát tánccsoport is bemutatkozott. A helyi Tanács Kulturális Egyesület saját, gazdag és eredeti népviseletében vett részt a felvonuláson, zene és énekszó kíséretében, és az esti műsor során a bosnyák kermesz koreográfiát mutatta be. Az együttes 34 éve alakult, tehát jövőre lesz egy kerekebb jubileumunk. Kezdettől fogva Pécs környékén élő horvátok fiataljaiból, bosnyák-horvátok fiataljaiból alakult, de aztán csatlakoztak hozzá más magyarországi horvátok is. Első feladatunknak ennek a kultúrának a ápolását, őrzését, gyűjtését, bemutatását és az utódoknak való továbbadását tekintjük. A mi táncainkat, hogy így mondjam, a bosnyák táncokat innen a környékből, ez lesz a mai program. Viszont szinte az összes magyarországi népcsoportnak van tánca a mi koreográfiáink között. Még most a Gradiscei az készül, de ezen kívül az összeset a műsorunkon tartjuk. Természetesen eredetiek, tehát a legszebbek eredetiek, amit mi saját viseleteknek mondunk, tehát bosnyák-horvát viseletek, ezek még a nagymamák meg szülők szekrényéből való sokszor 100 éves ruhák, és erre a mai alkalomra is mi a legszebbeket vettük elő. Nagyon nagy köszönet éppen a mai alkalom főszponzorának, vagyis annak, amiért itt vagyunk, a Csóri Sándor Alapnak, akik évek óta támogatja az együttest, és szép összegekkel, és ennek köszönhetően szereztünk be nagyon gyönyörű ruhákat, eredeti ruhákat. A Marica Kulturális Egyesület évek óta számos pályázatot nyújt be néptánc oktatásra, népviselet beszerzésére és táncházak szervezésére, így a Pécsi Fesztiválon ők is részt vettek. Az Egyesület a horvát nemzetiség kultúrájának megőrzésében és vallási életében betöltött több mint két évtizedes szerepéért 2020-ban elnyerte a Prokultúra Minoritatum Hungariae díjat. Egyesületünk 1999-ben alakult a helyi horvát és bosnyák hagyományok ápolására. Elsősorban a helyi bosnyák táncokkal foglalkozunk, de sokács táncokkal, kársádi táncokkal, drávamenti táncok, bunyavác táncokkal is. Főleg Szalántán a helyi rendezvényeken veszünk részt, illetve a környező falvak horvát rendezvényein, de Pécsre is szoktunk menni, meg főleg anyaország, Horvátország településein. Pályáztunk a Csóri Sándor pályázaton néptáncoktatásra és táncházak tartására, és így kerültünk ide. A Baranya Tánc Együttes 1967. november 29-én alakult Pécsett. Az együttes az akkori tanárképző főiskola hallgatóiból alakult, akik Rockov Milánt választották vezetőjüknek. A Baranya ekkor mint nemzetiségi tánccsoport működött, mivel horvát, német, lengyel és román táncokat is bemutattak. A mai napon a táncosok drávamenti népviseletbe bújtak, és saját zenekaruk kíséretében énekeltek a felvonuláson a belvárosban. Baranya Táncegyüttes még a volt tanárképző főiskolán alakult még 1967-ben, ugye a főiskolai diákokból, és azóta töretlenül működik. Főképp magyarországi horvát nemzetiségi táncokat táncolunk, illetve az együttes mindig is rendelkezett kamara táncszínházi darabokkal. A jelenlegi repertoárunk is ezekből áll. Ugye nagyjából most olyan fele-fele arányban táncoljuk. A fellépéseinkről annyit, hogy pont ezen a következő héten lesz egy önálló kamaraestünk a Pécsi Horvát Színházban, ahol hát egy kis része néptánc is lesz, de főképp ugye ezeket a kamaradarabokat fogjuk előadni, amit együttesünk volt tagja, ugye Bognár József koreográfiái táncoljuk, illetve lesz, ami pedig Hagen Zsuzsai is, illetve hát némi néptánc is lesz. Mai napon drávamenti horvát táncokat fogtok tőlünk látni. Ugye a drávamenti horvátok, amint a név is mutatja, Magyarországon a Drávának ugye a bal partján laknak. Onnan való, főképp ugye a lakócsai anyagból építkezünk mi is, és ezt fogjuk előadni. Az ottani leg
jellegzetesebb táncok, ugye a kolo, a drömes, a csizmaverős mind, illetve a kopogós mind benne lesznek, és megmutatjuk őket. Az egyik legérdekesebb csoport és egyben népviselet valószínűleg az anatoli görög-macedon tánc csoporté volt, mely a Janus Pannonius gimnázium jelenlegi és volt tanulóiból alakult az iskolában tanáruk Sandó Eszter vezetésével. 2009-ben alakultunk, és görög-macedon tánc csoport Észak-Görögország Macedon vidékeinek, illetve Észak-Macedóniának a határ menti táncait táncoljuk. A viseletünk az most egy görögországi polgári viselet, de Macedónia területéről. Ma egy ilyen összefoglaló táncunk lesz a görögországi macedon területekről, tehát három különböző tartomány van, ugye a kelet, közép és nyugat Macedónia, és abból lesz egy-egy tánc a koreográfiában. Amúgy a görög önkormányzat rendezvényein szoktunk táncolni, illetve falunapokon, és hát fesztiválokra is szoktunk járni, ahova meghívnak.